Jó, most megint megkérek valakit, aki mondja el azt, hogy üzletileg miért World Ventures, és azért nagyon különleges és kedves nekem, mert ő azt mondta, hogy MLM nem. Jó? Tehát őt az üzlet nem érdekli, a hagyományos üzleti világból érkezett, és a marketing igazgatója volt a Groupama biztosítónak többek között, és nagyon komoly üzleti sikert ért el hagyományos cégeknél, és ő nem tudta, hogy szóval szerint dolgozni kell, és az első hónapjában a csatlakozásának azt hiszem 30 személyes embert regisztrált, nagyon gyorsan lett senior képviselő, és hadd kérjem meg Paulányi Beát, hogy meséljen kicsit, hogy miért World Ventures. Sziasztok! Igen, ahogy elmondta Attila, én tényleg kitűztem magamnak egy célt, amikor lediplomáztam a Nőkers főiskolán, illetve Hollandiában szereztem egy másoddiplomát. Én láttam magam igazgatóként, és el is értem. Voltam marketing igazgató, illetve megbíztak másfél évre HR igazgatónak és személyzeti igazgató voltam. Azt gondolom, hogy sokak számára tényleg ez egy nagyon szép cél. Elértem, de nem tetszett, amit ott láttam. Tehát nagyon nagy árat fizettem érte. Nem kaptam meg azt a szabadságot, amit azt gondoltam, hogy egy ilyen pozícióval jár. Sosem tudtam elmenni 2 hétre egyfolytában szabadságra. Úgy mentem el 1 hétre, hogy a telefon nem tudtam kikapcsolni, laptopot vinni kellett magammal. Azt gondoltam, hogy ennél többről kell, hogy szóljon az élet. És gyakorlatilag, amikor a kisfiam megszületett, eldöntöttem, hogy ezen változtatni szeretnék, nem szeretnék így élni. Egy klasszikus vállalkozásban láttam a megoldást, volt egy webáruházam, de ugyanoda jutottam. Tehát amikor az ember a saját tőkéjét kockáztatja, ugyanoda jut. Dolgoztam 10-12 órát, eladtam a webáruházam, és kerestem tovább a megoldást. Nem tudtam még, hogy mi lesz az, de úgy láttam, hogy mi lesz az az éles stílus, amit én szeretnék. És vállalkozások tervén dolgoztam, volt nagyon sok ötletem, amikor véletlenül megmutatták nekem a World Ventures-t. Nem sokat gondolkoztam azon, hogy csatlakozzak, mert utazni mindig szerettem. Láttam, hogy ez egy nagyon magas minőség. Tehát alapvetően csatlakoztam, és gyorsan behoztam, hogy Attila mondta néhány klubtagot, hogy ne kelljen havidíjat fizetnem. De gyakorlatilag üzletileg akkor köteleződtem el, amikor augusztusban itt volt Peter, és vele sikerült megismerkednem, és tényleg azt láttam, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly cég, iszonyat komoly perspektívával, és akkor eldöntöttem, hogy még jobban belenézek, és még jobban belevettem magam ebbe. Voltam a firenzei View képzésen, és akkor eldöntöttem, hogy ebbe akkora lehetőség van, és hát marketingesként megvizsgáltam, hogy ez valóban itt Magyarországon és a régióban a következő nagyon nagy lehetőség lesz, és én ebből nem maradok ki. Tehát most ezzel a szemlélettel építem az üzletet, és biztos vagyok benne, hogy tényleg meg fogjuk csinálni, viszont abban is biztos vagyok, hogy kellenek a regionális képzések. Tehát kellenek nekünk ilyen minőségi rendezvények, tehát én bátorítanálak arra titeket, hogy tényleg regisztráljunk be, és kezdődjenek el újra nálunk a képzések, mert csak így fogunk tudni gyorsan növekedni. Köszönöm szépen!